Remekül indult Borsos Gábor számára a felnőtt fedett pályás OB csütörtöki játéknapja. A háttal látható Borsos remek szerváinak és kiváló tenyereseinek köszönhetően két szedben 6-2-6-2-re győzött a negyed döntőben Zeljenka Martin ellen. Az elejétől kezdve jól ment a játék, nekem feküdt is, ahogy Martin játszik, ismerem, játszottunk korábban is, úgyhogy kellemes ritmus volt, jó meccs volt egyébként. Meg szeretném nyerni, pláne, hogy most idén kemény pályán van újra. Legutóbb, mikor kemény pályán volt, akkor én nyertem. Úgyhogy szeretnék most megint elhódítani a bajnoki címet, meg hát felkészülésnek is nagyon jó. Az elődöntőben aztán a 2011-es bajnok Szatmári Adrián volt az ellenfele. A mérkőzésen azonban végig a zöld mezben látható Borsos akarata érvényesült. A tavalyi ezüstérmes az első szettet 6-1-re nyerte, míg a másodikban Szatmári 3-0-ás állásnál feladta a játékot. A kékben látható piros zsombor játék nélkül jutott az elődöntőbe, miután negyeddöntőbeli ellenfele Kín Dániel visszalépett. A Junior Grand Slam győztes piros két szedben 6-3-6-2-re győzte le a szintén MTK-s Szintai Dávidot. A nők küzdelmeiben 40 perc után sérülés miatt félbeszakadt Stollár Fanni és Udvardi Panna összecsapása a női elődöntőben. A fehérben játszó Stollár combizom sérülés miatt 5-3-nál feladta a mérkőzést, így a rózsaszínmezes Udvardi Panna jutott a döntőbe. Udvardi döntőbeli ellenfele pedig a 2012-ben és 2013-ban is tornagyőztes Bukta Ágnes lesz, aki az elődöntőben két szedben 6-2-6-2-re nyert Horváth Adrien ellen. Egyéniben egymás ellen, míg párosban egymás oldalán küzd holnap a Bukta Udvardi kettős, a párosoknál ugyanis magabiztos játékkal 6-1-6-2-re győztek a Kaszás Müller duó ellen. A döntőben tehát a férfiaknál Borsos Gábor, illetve Piros Zsombor, a lányoknál pedig Bukta Ágnes és Udvardi Panna játszik a torna győzelemért.